a horgászokat. Ez bizonyítsa az is, hogy építettünk az elmúlt 2 évben egy 4 személy befogadás képességű faházat. Gyönyörű környezetben van, előzetes bejelentés alapján telefonon lehet jelentkezni. Minden vendéget, minden horgász szeretettel várunk, és ideérkezésükkor jó fogást kívánok. Ha teljes biztonsággal szeretne bármilyen vízen közlekedni, ha biztosan vissza akar térni horgásztúrájáról, ne gondolkodjon, a Tohatsu motorok megoldják minden gondját. Olcsó, takarékos, üzembiztos, 2 és 4 ütemű változatban kapható. A vízisportok minden kiegészítő tartozékával, elengedhetetlen kellékével a Tisza vízisportáruházban találkozhat. Szónok, Rékasi út 100/A. Az M1-es autósztrádán Komáromból a Mocsára vezető út mentén a város szélén aszfaltozott út vezet a WWF szabadidőparkba. Üdvözlöm Önöket, Varga Miklós vagyok, a WWF Kft. Ügyvezető igazgatója. Engedjék meg, hogy bemutassam Önöknek a WWF Kft. Szabadidőparkját és a szabadidőparkban található Puskaporosi horgásztavat. Tó területe 6 hektár, a szabadidőpark területe 20 hektár. A tó partja tagolt, náddal szegélyezett, az átlag vízmélység mintegy 3 méter, de ezen belül találhatók benne 5-6 méter mélységű gödrök is. A tóban a állóvízi halfauna teljes köre megtalálható, jellemző hala a ponty, a keszekfélék, jelentős a ragadozó halállomány, süllő, csuka, balin, található a tóba harcsa, kárászok. Évente mintegy 80 mázsa halat telepítünk a tóba, ebből 50 mázsa ponty, egy 30 mázsa keszeg és kisebb mennyiségben ragadozó halakat. A telepített halakon kívül a tó halai is leívnak, jelentős így a balinállomány, a süllőállomány és a csuka. A törpeharcsa szerencsére eltűnt a tóból, nagy harcsák találhatók benne, és nagyon érdemes megpróbálni feltétlen a murhorgászatot, mert több 10 kg feletti példány található a tóba. És a horgászrendünkben van egy olyan szabály, hogy az összes 10 kg feletti bármilyen halat ingyen el lehet vinni. Hát a módszerek közül a eredményesség tekintetében azért legtöbb halat a etetőkosaras fenekező módszerrel fogják, de a igazi profi horgászok a könnyű felszereléssel azért több halat fognak, és nagyon szórakoztató a meccsbottal a pontyokat fogni. Ki lehet próbálni a rakósbotok terhelhetőségét is, csak vigyázni kell azért, mert gyakran akad akkora hal, ami elviszi. Akkor amúrok forogtak előbb, hogy elkezdtünk A horgász együtt lehet a családjával, amellett, hogy az egész család pihenő, nyugodtan horgászhat egész nap. A szabadidőpark területén jelenleg is lehetőség van kempingezésre, de most van építés alatt egy modern kemping, ahol fürdő, konyha, hűtőszekrény, áramvételi lehetőség áll a vendégek rendelkezésére majd. Itt lehetőség lesz a lakókocsis elhelyezésére is. A horgászállások mellett a tó körül tűzrakóhelyek vannak kialakítva, ahol lehetőség van szabad tűzön főzésre, szalonnasütésre,
a horgászállások mellett folyóvizes kézmosó található ivóvízzel. A szabadidőpark komplex kikapcsolódást nyújt az egész családok részére. Lehetőség van vízforgatós medencékbe fürdésre, sportolásra, büfék állnak rendelkezésre. A szabadidőpark nyitvatartási ideje hétköznap hétfőtől péntekig reggel 6 órától 21 óra 30 percig. Hétvégeken, péntek és szombaton lehetőség van éjszakai horgászatra is, akkor gyakorlatilag egész nap lehet horgászni. A fürdési lehetőség is a péntek-szombaton éjszakai fürdőzésre is lehetőség van a megvilágított medencékbe. A szabadidőparkba horgászjegyet és belépőjegyet a bejáratnál lévő pénztárépületeknél lehet váltani. A pénztárok előtt egy biztonságos parkoló áll díjmentesen a vendégek rendelkezésére. DAM horgász cikkek boltja. Széles választék a világhírű DAM cég termékeiből, soha nem látott minőségi és mennyiségi kínálat botokból, orsókból, valamennyi horgászmódszerhez. Ezernyi kiegészítő eszköz, kellék, élőcsalik és minőségi etetőanyagok. Az egyre népszerűbb bojlis horgászat valamennyi eszközét egy helyen beszerezheti. A DAM horgász cikkek boltjában, Budapest, 8. kerület, József körút 34. Jó fogást kíván a Niagara Fishing BT. Az 51-es útról a taksonyi elágazásnál Pugyi felé kanyarodva jutunk a Moby Dick 2 tórendszerre. Szeretettel köszöntöm a nézőket. Szeretném bemutatni a Moby Dick 2-es horgásztórendszert. Egy kicsit megújultunk, egy kicsit bővültünk, ezért azt hiszem itt az ideje, hogy kicsit a vendégeink is jobban megismerjék. Hát, ha a telepet körbejárjuk, akkor 6-7 tóból állunk, ha csak nem veszünk figyelembe a kicsiket. Ebbe a kis tóba igencsak komoly mennyiségű afrikai harcsát tartunk. Ezt láthatjuk, él a víz és forog a hal. Nagyon szépek, 1,5 kilótól 12 kilóig vannak az afrikai harcsáink, gyönyörű példányok, nagyon sok rekordlistás hal került már ki belőle. Hát az afrikai harcsáról annyit kellene elmondani, hogy lényegében a tüdős harcsa, az afrikai tüdős harcsáról van szó, amelyik Afrikába leszokta magát ásni a sárba, az iszapba, és ott át tudja vészelni a vízhiányos időszakot is. Mivel az afrikai harcsa trópusi hal, korlátozott az idő, amikor horgászni lehet rá, illetve ahol el lehet tartani a hely. Ugyanis 16 fok alatt elpusztul. Tehát addig lehet rá horgászni, amíg elsősorban akkor szabad kitelepíteni, amikor 20 fok fölött van a víz hőmérséklete, és 16 fokra, mire visszaül, akkor bizony ezt le kell fogni, vagy le kell halászni. Horgászaink nagyon szeretik, kimondottan erős és nagyon intenzív harcos hal. Ha horogra akad, nagyon keményen megdolgoztatja a horgászokat. Gilisztát nagyon szereti, de virslét, krinolét,